Minden nap, amikor felébredsz, öleld át az új énedet. A bőröd minden négyzetcentiméterét gyengéden kell kezelni. Intim higiéniai gél, amelyet az intim egészség megőrzésére terveztek. Egész nap védi a titkos kertedet. Töltsd meg minden napodat önbizalommal és életerővel. Az orientális növénytörténelem ihlette. Gondosan kiválasztott 5 gyógynövényt. Fokhagyma, lonc, szofóra gyökér, pellodendron és szkindia gyümölcs. Tudományosan kivonva, hatékonyan kombinálva, egyesítve a természetes antibakteriális összetevőket az aktív eszenciával és tisztító erővel. Tudományosan úgy alakították ki, hogy megfeleljen az intim bőr igényeinek. Gondosan megalkotva, enyhén savas pH-vel, hogy fenntartsa az intim flóra egyensúlyát, és frissítő, nyugtató ápolást nyújtson a bőrödnek. Színtelen, szagtalan, nem irritáló. Nincs teher, bármikor, bárhol. Adj a testednek frissítő érzést. Hagyd, hogy a hangulatot táncoljon, amikor edzés után használod, hogy megszüntesd a nedvességet és a hőt. Az intim területen. Használd intimitás előtt és után, hogy biztosítsd az egészséges, biztonságos tisztaságot. Használd, hogy elkerüld a menstruációs szagot, vagy kényelmetlenséget. Tartsd fenn a legjobb állapotot. Használd, amikor intim ruházatot mosol, hogy friss és antibakteriális maradjon. Intim higiéniai gél. Egy életfelfogás. Elkötelezett cég az egészség iránt. Intim higiéniai gél. Gondoskodás az intim egészségről. Élvezd a kényeztetés pillanatait.